Üdvillő módon mindenkinek! Az előző videókban megtekintettük a Datubos 6200 wattos kültéri inverterét és a 11 kW-os beltéri inverterét is. Ezek az inverterek gyakorlatilag köthetők voltak párhuzamosan, vagy akár három fázist is tudtunk belőle készíteni. Na már most ugye ezek nem a legolcsóbb inverterek közé tartoztak, de egyébként elég jó színvonalat képviseltek én szerintem a termékpalettán. Most viszont eljött hozzám a 6200 wattos beltéri inverter, amihez külső áramváltót is lehet csatlakoztatni. Kettő változatban elérhető, áramváltóval és áramváltó nélkül. Áramváltó nélkül ugye valamennyivel olcsóbb, de egy pár ezer forint különbség van mindösszesen közte, vagy pár euró, kinek hogy tetszik, attól függ, hogy honnan nézitek a videót. Tehát most nézzük meg a Datubos legolcsóbb 6200 wattos inverterét, ami egyébként annak ellenére, hogy idézőjelben olcsónak számít, azért eléggé megküldték a specifikációt. Csomagban érkezik egy kisebb kis csomagocska. Előzőekben itt tiplik és MC4 csatlakozók voltak. Itt most valami kisebb valamik vannak, de itt is egyébként ilyen-olyan kis alkatrészek vannak. Kis szögvasak, biztosíték, némi kis csavar. Egy user manual, és természetesen maga az inverter. Hogyha a másik modellt választottuk, akkor áramváltó is. Az inverter arányaiban majdnem úgy néz ki, mint a 11 kW-os változata, csak ugye kisebb. 31 centi, x 42 centi, x 12 centi. Az inverter elején találjuk a kijelzőt, rendes gombocskákkal. Alól találunk 2 ventilátort, akkucsatlakozó, ez már nem sarus, hanem ilyen csokis megoldás. Hálózatbemenet, védő is van természetesen, hálózatkimenet és napelembemenet, földelőcsavarral ellátva. Bal oldalon egy szellőző van, mögötte van valami kis szita, bekapcsológomb, RS232, RS485, és egy nem száraz csatlakozó, hanem ide kellene bekötni egyébként a áramváltót. Jobb oldalon úgy szintén van egy szellőző, mögötte ugyanúgy egy ilyen kis szűrő, és a címke. DT4862S 6200 VA per 6200 watt. Ugyanannyit tud akkuból is, pont mint napelemből. -10 és 50 fok között lehet használni, IP21-es, tehát beltéri. Napelem oldalról akár 8500 watt napelem is mehet a címke szerint. Maximum töltőáram 120 A, névleges 27 amperes az MPPT továbbra is. Működik 60 és 500 volt között, viszont meg is van jegyezve, hogy 360 volt és 430 volt között legyen a feszültség, ha azt akarjuk, hogy jó hatásfokkal működjön. 42 és 64 volt közötti akkuval tud együttműködni, 143 ampert is felvehet az akkuból. AC kimenetünk 230 volt, 50 vagy 60 Hz, 27 amper egy fázison. AC bemenet 230 volt, 50 vagy 60 Hz, 40 amper egy fázison. A kimenet ennek ellenére csak 27 amper lehet továbbra is. A csomag tartalmaz 2 ilyen lapos sarut is, ami ugye arra szolgál, hogy szépen fel tudjuk sarúzni a kábelünket, ezáltal úgy tudjuk csatlakoztatni, hogy az biztos, hogy jó legyen. Ugye így, ha simán betoljuk, akkor így lehetnek bajok. Hát érvékhüvelyt kellene használni mindenféleképpen, de ezzel a megoldással még sokkal jobb is lesz, mert egy jó kontaktot lehet kialakítani. Megtörtént a bekötés, megfelelő nagyságú a csoki, kényelmesen elnyelte a vastag vezetékemet. Itt azon az oldalon sincsen gond, nem kell ugye benyúljunk a készülékbe, ugyanis csak csavarozunk, a műanyag megvezeti szépen a kábelünket. Megfelelő kábelvastagságokat alkalmaztam. Nézzük az első indítást, a kondenzátor előtöltéssel kezdek. Mindig megbizonyosodunk róla, hogy jól kötöttünk be mindent. El is értük a feszültséget, felkapcsolhatjuk a főbiztosítékunkat, és elindíthatjuk az invertert, ha megtaláljuk a bekapcsoló gombot. Nagyon kellemesen csipog, egyébként egyáltalán nem zavaró, de azért ki fogom kapcsolni. Itt a főkijelzőnk,
230 voltunk most jött meg. A ventilátor az folyamatosan működik, tehát nem tart szünetet, cserébe viszont hidegen tartja az invertert. Menjünk be egyet a menübe és állítsuk be itt a fő beállításokat. Egy hosszú Enter gombot nyomtam. Egyes menüpont alatt be tudjuk állítani, hogy milyen üzemmódban legyen a készülék. Van SUV módunk, tehát itt a hálózat és a napelem keveredik, de a napelemet részesíti előnybe. SBU, Solar Battery, tehát itt a napelemet és az akut igyekszik használni, hálózatot csak végszükség esetén. SUF, tud betáplálni a készülék, tehát ez a Solar Utility Feed. Hát ha kiválasztjuk, akkor be fogunk táplálni, szóval óvatosan a beállításokkal. A PLCI funkció a külső áramváltós üzemmód, amennyiben rendelkezünk ilyennel. Jelen pillanatban én nem rendelkezem ilyennel, én azt mondom, hogy maradjunk akkor SUV módban. Úgyis ameddig nem kap hálózatot, addig SBU-ba maradunk. A maximum töltést, akkor azt fel is vehetjük egyébként. Ígéret szerint 120 amperig, úgy látom ez a maximum. Ezt ki is próbáljuk akkor, hogy mennyit tudunk ebből megoldani, majd ha felkapcsolom a napelemet. Maradhatunk akár APL-be is. Az akunak a típusa AGM per pillanat, de lehet elárasztott, lehet user, Lithium A, Pilontech, és egy csomó más mindenféle fajta lítium megoldás, amit egyébként nem szoktunk használni. Maradunk userbe, ezt megengedjük neki, ez ugye a túlterhelés, ez lesz a túlmelegedés. Van egy Eco módunk, amit most nem fogunk bekapcsolni, 50 Hz-es a kimenetünk, 230 voltos egyébként a kimenetünk, ezt megpróbálhatjuk átállítani egyébként 220 voltra, csak hogy lássuk, hogy engedi ezt elmenteni, vagy nem. És engedi, tehát menet közben meg tudtam változtatni 220 voltra. Hálózatból töltés 30 amperrel, amennyibe engedélyezzük. 46 voltnál fog menni hálózatra a készülék, tehát ha 46 voltot elért az akufeszültségünk. 54 voltnál jön vissza akus napelemes üzemmódra. Töltési prioritást azt Only Solarból engedélyezzük per pillanat. Ha teljesen lemerülne az akkumulátorunk, akkor 53,5 voltnál fog újra elindulni az inverter. Ez egy új opció, a régiekben ez nincs benne. Ez lenne a csipogónk. Ösztönösen kikapcsolom, ugyanis nem zavaró, de ki lesz kapcsolva pont. A kijelző maradjon mindig ott, ahol szeretnénk, tehát ugye ebbe az értékbe állítom. Háttérvilágítás maradhat. Ez jó van így. Bypass enabled. Már most engedélyeztem. 44 voltnál fog szólni, hogy alacsony az akufeszültségünk. Ez a fault code akar lenni, ez maradhat disable-ön. Ez a maximum töltés, ez lenne a csepp töltésünk. Az 56-os értékünk 3 kW-ra van per pillanat állítva, ez a betáplálni kívánt teljesítmény, tehát be tudjuk állítani, mennyivel táplálhat be a készülék, amennyiben megengedtük azt neki. 60-as menüpont nincs benne a könyvben, de ez a másodlagos kimenetre szolgálna, hogyha lenne, de nincs másodlagos kimenetünk. Itt tudnánk beállítani az értékeket, hogy hol kapcsoljon be, hol kapcsoljon ki, és százalékos értékben is meg tudjuk ezt adni, hogyha van BMS kommunikációnk. Most már felkapcsolhatom neki a napelem oldalt, és akkor lássuk, hogy mit kezd a napelem oldallal, ugyanis én most adtam neki rendesen napelemet. 8,5 kW napelemet rá lehet kötni, de amint azt az előző készülékekből láttuk, sokkal többet is rá lehet kötni, ugyanis le fog korlátozni, de ezt ki fogjuk próbálni egyébként. Főmenüben most látjuk azt, hogy 0 volt érkezik a hálózatból, ez a kimenő teljesítményünk akar lenni. Itt a 350 volt körüli ez a napelem oldali feszültségünk. Egyel odébb kattintva láthatjuk a frekvenciát, hogy 50 Hz, volt amperbe a kimenetet.
napelemből érkező áram, itt a bal oldalt. Közben itt lent látjuk a töltőáramot az akuba, meg egy kis nyilacska, hogy most éppen töltődik, de elég pici a kijelző egyébként. Napelem oldalról érkezik per pillanat ilyen 1,2 kW körül, 220 volt a kimenőnk, 55,5 volton van az akunk, és itt számolja nekünk a wattórákat, hogy mennyit termelt a napelem adott napon, ez most a D, havi szinten is tudja számolni, hogy mennyi volt a napelemes termelés, éves szinten, és totálba is meg tudja mondani, tehát összesen mennyi volt. Ez ugye a napelemes termelésre vonatkozik. Jelen pillanatban SB üzemmódban vagyunk, napelem rendelkezésre áll, akuból vételezünk hát egy hajszálat gyakorlatilag, egy ilyen valamivel kevesebb, mint fél ampert, pedig len 7 ágra süt a nap, és kihasználhatná nyugodtan. Nézzük meg, mi történik, hogyha este lesz. Ebben az esetben egy ilyen 1,2 amper az, amiben megyen az akuból, de ugye a napelem most nem áll rendelkezésre. Nézzük meg azt, hogy ha adok hálózatot a készüléknek, akkor mi fog változni. Akkor akuból megint kevesebbet kér, és a hálózatból egy ilyen 18 watt hatásos, most már 43. Hát lássuk, meddőnk van-e. Természetesen meddőnk is van. 3 amper, 42 watt hatásos. Itt is ugyanazt mérem, tehát ugye ilyen körülbelül 40 watt, 45 watt hatásos jön a hálózatból, és ugye ott van mellette a meddő teljesítmény is. És az akut is használja egy hajszálat, természetesen P pozitívban vagyunk mindvégig, de napelem oldalunk az még nincs felkapcsolva, adok neki napelem oldalt. Lássuk, hogy ha átállunk SUV módba, akkor mi történik. Hálózatot most már hanyagolja. Egy pár watt mindösszesen, ami a hatásos. A meddő az ugyanúgy van, természetesen. De tényleg így hatásosból nem nagyon jön semmi. Lássuk, hogy P pozitívban vagyunk, és amint az látható, 220 volt helyett, most már ez a 228 volton vagyunk, tehát most a hálózatból vételez, és a napelemből vételez. Jó hír, hogy nem táplál be folyamatosan. Jelen pillanatban SUB módban vagyunk, tehát, hogyha én most el fogok indítani egy fogyasztót, legelőször a hálózatra fog támaszkodni, és aztán beszáll a napelem oldal is, és egyébként nem tétovázott, pillanat alatt ledolgozta, ilyen körülbelül 50 watt jön a hálózat irányából, hatásos teljesítmény, a kimenetünk az természetesen 560 watt körül mutatkozik, ott látható a jobb felső sarokba. Ami jó hír az, hogy pozitívban maradt az óránk, tehát nincs folyamatos betáplálás. Elindítok még egy ugyanilyen fogyasztót, ebben az esetben megint a hálózatot rántotta meg, és újfent ledolgozta. Továbbra is P pozitívban vagyunk, ez egy hatalmas örömhír egyébként. Most már a kimenetünk 1,13, hát 1,1 kW-ba maradjunk. És hálózatból nem vételezünk, csak 66 watt hatásos körülit. Na de mi történik akkor, hogyha én ebből egyet megállítok? Nem történt probléma. Megállítom a másikat is, ami a kapcsolón van egyébként. Úgy szintén nem történt probléma, tehát nem volt visszarugás. Újra elindítom ezt a két fogyasztót. Hálózatra támaszkodott, és már működik is a napelem oldal. Azonnal nem tétovázik, nagyon gyorsan reagál egyébként. Nézzük meg akkor, hogy most el fog indulni plusz 1 kW, az 1,1 mellé. Hálózatra támaszkodott, és azonnal elkezdi azt ledolgozni. Körülbelül 87-90 wattig le is dolgozza, tehát 90 watt jön a hálózat irányából, és 2,1
1 kW környékén kéne, hogy legyen a kimenetünk, ott van visszaigazolva. Egész szépen teszi a dolgát. Elindítok még 1 kW-ot. Nézzük meg megint a hálózat oldalt, hogy rántja meg. Tehát plusz 1 kW elindult. Azonnal ledolgozta, körülbelül 100 watt jön a hálózat irányából. A többit előállítja az inverter a napelemek segítségével. Tehát már 3 kW a kimenetünk. És hálózatból csak 100 wattot fogyasztunk mindösszesen. Ez egy nagyon-nagyon jó értéknek számít én szerintem. De mi történik, ha megállítok 1 kW-ot? Tehát leáll valami 1 kW-os fogyasztónk. Nem történt visszarugás. Nagyon szuper. Megállítok még egyet. Megint csak nem történt visszarugás. Mindvégig P pozitívban vagyunk. Ott van egyébként a műszer, mér mindent. Megállítok egy 500 wattos hősisit. Nem történt visszarugás. És megállítom az utolsót is. És nem történt visszarugás. Nagyon szuper idáig. Nézzünk akkor egy olyat, hogy elindítok egy hősisit, tehát legyen valami alapfogyasztás az inverteren, hogy egy háztartásból általában megyen valami tévé, stb. Érted? Készenlétbe dolgok, lehet, hogy az 500 watt sok hozzá, de a lényeg az, hogy most el fogok indítani egy 2 kW-os fogyasztót, mint hogyha egy sütő elindulna. Egyből ráteszem. Hálózatot meg is rántotta 1,6 kW-tal, azonnal szépen dolgozza lefele, már csak 100 watt alatt 90 watt. 90 wattig ledolgozta egyébként, és jelen pillanatban kimegyen 2,5 kW-unk. 245 az inverter szerint. Nagyon szuper. Na de most, hogyha ez egy mosógép, ez a 2 kW, amit elindítottam, az kibe kapcsolgat, ugye? A fűtőszára gondolok. Tehát nézzük meg, ha most én lekapcsolom ezt a 2 kW-os fogyasztómat. Ebben az esetben egy aprócska rugás van, ami egy 8-as kód keretei között jelentkezett a kiszolgáló inverteremben. Tehát azt lehet mondani, hogy nagyon jól kezeli egyébként a hálózat és a napelem összekeverését, de egy aprócska rugás jelen van. Viszont megpróbáljuk feljebb venni a hálózatból vételezett teljesítményt, hogy lássuk, hogy akkor javítunk ezen, vagy ugyanilyen marad. Ehhez be kell menjünk a menübe. Hosszú entert nyomok, ugye? És mehetünk a felfele irányba nyugodtan, ugyanis itt meg fog jelenni majd a menüpontunk, amit fejből nem tudok, hogy melyik, de mindjárt megmondom. 58-as menüpontot kell nekünk feljebb venni. Hadd nézzük, hogy ha egy kicsit én azt mondom, hogy többet szeretnénk venni a hálózatból. Ne spóroljon a hálózattal, de ne rúgjon vissza. 500 watt a maximum egyébként, tehát fél kilowatt. Elmentettem. És most csináljuk meg ugyanezt a kísérletet. Tehát működjön nekünk egy valamilyen alapfogyasztónk, egy ilyen fél kilowatt, vagy a háztartáson működnek a dolgok, amit az előbb is említettem. Szépen ledolgozta itt nekünk 47 wattig. Hát ebből a szempontból szomorú vagyok, hogy azt mondtam neki, hogy fél kilowattot vegyen a hálózatból, és továbbra se akar venni fél kilowattot a hálózatból, mindösszesen 50 wattot vesz. Na de akkor indítsuk el újra 2 kilowattos fűtőszálunkat, ami egyébként lehetne egy fritőz is, vagy akár egy ilyen airfryer, vagy valami. Tudjátok, ami kibekapcsolgat minden percen, mert melegít, mikor visszahűl, visszakapcsol, stb. Tehát én most bekapcsolom. 2 kilowattot elindítottam, hálózat megránt, és szépen működik a kiegészítés. Továbbra is ez a körülbelül 90 watt hatásos jön a hálózatból. Tehát nem foglalkozik azzal, hogy azt mondtam, hogy 500 watt jöjjön mindig a hálózatból. Most megáll a kis airfryerünk, és ebben az esetben már van egy aprócska visszarugás. Tehát azt láthatjuk, hogy nagyon jól kezeli a hálózatot, de hogyha egy nagyobb fogyasztó megáll, azzal nem tud mit kezdeni. Hát lehet, hogy a külső áramváltó ezen segít valamit, de
ezt ki fogjuk próbálni a következő videóban, ugyanis most per pillanat nincs külső áramváltóm. Az inverter azt ígéri, hogy 6200 wattot tud PVAC és DCAC formájában is. Na ellenőrizzük ezt most le. Per pillanat ugye 220 voltos beállításunk van, tehát hálózat nem áll rendelkezésre. Nézzünk legelőször is egy kompresszort, hogy bebírja indítani a kompresszort. Mert azért az nem egy kis fogyasztó. Hát minden gond nélkül. Ez nem okozott neki problémát. Azt mondom, hogy elindítok egy 3 kW-os fogyasztót. Nézzük csak. 3,1 pontosan. És plusz kompresszor. Napelem is rendelkezésre áll természetesen. Még elindult. Nem éreztem nehéznek az indulás, de próbáljuk meg még egyszer. Éppen pont elindul egyébként. Akkor adjunk egy kis nehezítést, elindítok még egy fél kilowattot, tehát most már az alapterhelésünk 3,6 kW. Hát érted, 3,6. Nem sok, nem kevés. Not great, not terrible. Plusz kompresszor. Éppen csak, hogy elindult, de van indító teljesítmény. Akkor azt mondom, hogy ezt a kis fogyasztómat én lecserélem egy nagyobbra, mondjuk 1 kW-os villanykályhát kapcsolok be, tehát 4 kW-ra akarom elindítani a kompresszort, napelem segítséggel. Még mindig beindul. Tetszik? Hát akkor adjunk az érzésnek. 5 kW-ra hizlaltam a fogyasztást. 4,9 egész pontosan. Szóval 4,9 kW plusz kompresszor. Itt mutatja ki a fogafehérjét, napelem segítséggel. És itt volt a vége gyakorlatilag, tehát azért ne akarjuk már leszedni a falról az invertert. Itt szépen kaptunk egy kis hibajelzést, ami a F58-as, tehát a túlterhelés alapvetően. De azt mondom, hogy nagyon szép kis teljesítmény volt ez, hogy ekkora hatalmas áramokat ki tudott adni rövid időre. Hát úgy néz ki, hogy nem indul újra magától, szóval kikapcsolom az invertert. El is tűnt a hibajelzésünk. Visszabekapcsolom. És újra is indult most már. A 4,9 kW fogyasztóval együtt. Na, hát azért nem semmi, maradjunk annyiba. Lekapcsolom ezeket a fogyasztókat, mindent. És most nézzük meg ezt a tortúrát napelemek nélkül, ha esti körülmények között kell megcsinálni. Na lássuk akkor, hogy egy kompresszorindítás önmagába fog-e menni neki. Csak apuból. Minden probléma nélkül úgy látom. Akkor keményítsünk rajta. 3 kW plusz kompresszor. 3,1, bocsánat. Na nézzük akkor ezeket a mérőket. Most már a napelem oldal nem érdekes számunkra. Minden gond nélkül. Adok neki egy plusz hősüsit, ami plusz 500 watt. Tehát 3,6 kW-ra mentünk fel, plusz kompresszor, csak akuból. Éppen pont. Én szerintem itt volt a határ nagy valószínűséggel, szóval nézzük azt meg, hogy elindítom most ezt a fogyasztómat. Ugye ő kevesebb, mint 2 kW, de lássuk, hogy mennyire megy fel egyébként a teljesítményünk. Ez egy kerámia fűtőelem, ami lassan melegedik, de szépen emelkedik azért. ,9 körül vagyunk. Na hát a 4-et meg fogja közelíteni, úgy látom, de fölé nem nagyon akar menni. Tehát 4 kW plusz kompresszor, csak akuból, hadd lássuk.
és itt volt a vége. Tehát ha van napelem, ha nincs napelem, 4 kW-ra ne akarjál elindítani egy olyan kompresszort, ami egy ilyen több mint 6 kW-os pillanatnyi teljesítményt igényel. Ugyanaz a hibakódunk jött egyébként, F58-as, természetesen az inverter megvédi magát, lekapcsolom, vissza bekapcsolom, és megyünk tovább, mintha mi se történt volna. Tehát nincs semmi probléma, szépen visszaindul. Már megyünk is. A 4 kW fogyasztóval együtt, amit bekapcsolva hagytam egyébként. Jó. Azt kell, hogy mondjam, hogy ahhoz képest, hogy csak egy 6200 wattos modell, szépen dolgozik. Eddig nagyon tetszik. A kompresszor indítás elég nagy teljesítményt igényel az indulás pillanatában. Mikor beindult, akkor ugye már kevesebbel is beéri, de nézzünk akkor most egy olyan túlterhelést, ahol tartósan 6 kW körül leszünk. Tehát kapásból elindítok neki egy ilyen 3 kW-ot. Látható, hogy itt-ott majdnem 60 ampere formával merítjük. Adok neki még 2 kW-ot. Tehát elértük a 4,8 csak még egyébként, 4,9. 4,9 kW-nál járunk. Elindítok egy plusz hősüsit, ami tudjuk, hogy kb. 1 kW-ot vesz fel. Tehát 5,7 körül vagyunk, ez a kerámia, ami lassabban melegedik. És ugye 6200 wattot ígér, tehát elindítok még 500 wattot, amivel pont túltoltuk egy kicsit a 6200 wattot, tehát most 6300 körül vagyunk. Túlléptük, és egyelőre semmi hibajelzés nincs, hogy sok vagy valami, minden probléma nélkül teszi a dolgát. 6,4. Bírja! Nézd meg! Majdnem 150 amperrel merítjük az akut. Ezt csak akuból csináljuk. Majdnem 6,5 kW. 143 ampere mond az inverter egyébként. Ugye itt a volt ampere és a wattos érték egyébként teljesen megegyezik, ugyanis ezek ohmos fogyasztók. Hát az akut dézsmáljuk rendesen, de az inverternek egy szava se nincs hozzá, hogy jaj, sok, vagy valami, vagy vegyél vissza. Nagyon szépen tűri. Ettől függetlenül nem erre van kitalálva a 6200 watt, hogy 6,5-en járassuk, de láthatjuk, hogy már elég sok ideje megyen. Hát ez menő. Nagyon menő. Nem hagyhatjuk annyiba egyébként, hogy 6,5 kW-nál ő még csak nem is sipol, hogy ez sok vagy valami. Látni akarom, hogy hol sok neki. Szóval azt mondom, hogy kezdjük előről. Bekapcsolom ezeket a fogyasztókat, amiket az előbb. És rá fogok indítani egy plusz fogyasztót. Ha elértük egyébként azt az értéket, amit az előbb, 6,4 kW-nál járunk, minden további nélkül viszi. Napelem segítséget nem is kap. Tisztán akuból minden probléma nélkül viszi. Adok neki egy 1-es fokozatot ebből a hősüsiből. És most jön az overload. 6,7-nél most már villog egyébként, hogy baj van. Itt most ha egyet leállítanák, illetve hogy nem tudtam időben leállítani, látható, hogy túlterhelés történt. F07-es hibakód, kikapcsolom, visszabekapcsolom. És már működünk is 6,2 kW-on, úgyis csak egy fogyasztót kapcsoltam az előbb ki. Na hát azt mondom, hogy ez bizony nagyon-nagyon jó teljesítmény, amit az inverter tud.
Hihetetlen jó egyébként. Nem gondoltam volna egyébként, hogy 6200 watton ennyire túl lehet tolni, viszont mindenkinek ajánlom figyelmébe a 80%-os szabályt. Tehát rövid időre, 1-2 percet túlterheled, nyilvánvalóan nem lesz baja, viszont nem egész nap 6,5 kW-on kell járatni, mert azt nem fogja tolerálni nagy valószínűséggel. Még itt egy fogyasztónk még működik. Na és mivel most vettünk ki az akuból rendesen, reménykedem benne, ha felkapcsolom a napelemet, akkor most megküldi rendesen a napelem oldalt is. Hogy hadd lássuk, hogy mi történik. Elindult a töltés. Hát, itt a túl nagy töltés azért nem történik. Hadd lássuk már, 26 amperre, 27 amperre tölti csak az akut. Ami most skálázza felfele. 1,7 kW mindösszesen. Napelem oldalról jön be 1,9. Hát úgy látom, hogy így nem lehet lesz túltolni ezt a MPPT oldalt, úgyhogy azt mondom neki, hogy visszakapcsolok fogyasztókat, mert nincs mese. Látni akarom, hogy dolgozik a napelem oldal. Hopp, emelkedik a munkapont. És egy ponton leálltunk. Újra 6 kW felett vagyunk egyébként fogyasztásba. Plusz egyébként még akut is töltünk, nagyon-nagyon pici teljesítménnyel töltünk. Azt látjuk, hogy 25 amper fölé nem akar menni a napelem oldal. Tehát akármit csinálsz vele, nem akar fölé menni. És még akutöltésre is jut neki, úgyhogy 6300 wattos fogyasztónk van, tehát 6,3 kW. Napelemből lejön majdnem 7 kW. Én szerintem a string az tud sokkal többet is, de szimplán nem akarja jobban terhelni az MPPT. Tehát itt jön az a hozzászólásom, hogy technikailag bármennyi napelemet fogom rákötni, egy bizonyos pontnál ő megáll, és lesz tartalék a rendszerbe. Persze azért nem kell rákötni 40 kW napelemet egy MPPT-re. De normál határok között, hogyha kicsit túlméretezed, amint látod, nem akar többet kiszedni belőle, pedig biztos, hogy tudna többet kiszedni. Ez a 2 string ez többet tud, mint 7 kW. De mondjuk most megkapja a jó munkapontot, ez egy nagyon fontos hozzászólás. Tehát 300 volt feletti munkapontot kap per pillanat. 360-at kell neki adni, hogy igazán jól dolgozzon. De csodálatos egyébként tényleg. Ennyi ideje megyünk, 6,5 kW-on, egy panasza sincs, semmi az égvilágon. Ez hihetetlen. Hozok is egy hőkamerát, azért így túl vagyunk terhelve, hát lássuk már, hogy mi melegedik, hol melegedik, hogy csinálja a dolgokat. Ott fújnak szépen a kis hősugárzók. Itt van egyébként egy villanykályha. Ott van a másik 2 hősugárzó. És ott van maga az inverter. Kapcsolok ide egy képet, hogy lássuk, hogy ezt mutatom egyébként. Tehát ahol melegedésnek kell lenni, azaz a hősugárzókon, ott teljesen oké. Ahol viszont hideg kell legyen, ott hideg. Az inverter 28 fokos, itt hátul egy picike kis melegedést érzek, 30 fok, és ugye itt a kifújt levegő, 39 fok, 34 fok, az MPPT oldal melegebb egyébként. Igen, itt a csatlakozásnak a minősége az nem az igazi, ez már itt látszik, tehát jobb minőségű csatlakozót kell használni. Illetve nem is kell csatlakozót használni, mert direktbe be lehet kötni, de itt egyébként nincs probléma, látható, hogy itt teljesen oké, 39 fokos mindösszesen. Tehát megfelelő az MPPT, hidegen tartja magát a készülék, és jelen pillanatban 6,5 kW-on járatjuk az invertert. Extrém túlterhelésbe vagyunk idézőjelbe.
6200-as az inverter. Nagyon adja. Ez az oldal is tök hideg egyébként. Nyilván belül azért vannak melegedő alkatrészek. De még azok sem van nagyon melegek, 30 pár fok. Hát az nem olyan sok. Itt nem férünk annyira hozzá. Döbbenetes. Én ezt azért nem gondoltam volna, hogy ezt így túl lehet terhelni. Jó, nyilván nem egész nap, de azért már jó pár perce járatom, és semmi panasza nincs az inverternek. Semmi. Egy hibaüzenet nincs rajta, hogy túl sok vagy valami. Tehát simán 6,5 kW-on járatom, és egy szem panasza sincsen. Egyedül az MC4 csatlakozóm, ami problémás, aminek nem is kéne ott lenni, az csak technikailag van ott a teszt idejéig. Nézzük meg közben, hogy van-e penrelénk. Tehát fogok mérni egyet a fázis és a nulla között. Egyrészt láthatjuk, hogy 219,8 volt. Most fogok egyet mérni a fázis és a védő között. 96 voltot tudok mérni, tehát azt jelenti, hogy nincs penrelénk, de mérünk egyet akkor a védő és a nulla között is. 164 volt. Sajnos nincsen penrelénk. Ez egy fekete pont. Pedig a többi része olyan jól működik. Mindig valahol ki kell spórolni valamit. Nézzünk egy kis akkukommunikációt. Azt mondja a leírás, hogy ha a Pilontech opciót választom ki, a 24, 26, 27, 29 menüpontok automatikusan be fognak állítódni. A 24-es az a gyenge akku. A 26-os a maximum töltés, 57 voltra állítottam, csepptöltés 54 volt, és ugye a 29-es a cut-off akar lenni, tehát ezeket én direkt elállítottam, hogy hadd lássam, hogy lesz-e bármi változás. Szabványkábelt használunk hozzá, ugyanis 1-es, 2-esen van az RS485-ös kimenetünk. Itt pedig úgy csináljuk a dolgot, hogy egyrészt kihúzzuk azt, ami van, mert most nem olyan lesz a opció, és 1-esnek címzem meg az akut. Pilontech beállításon van a Pace BMS-embe, és az RS485A-ba csatlakoztattam. Szabványkábel, semmit nem kell csinálni, itt természetesen a 485-ös portba csatlakoztattam. Belépek a menübe, és akkunál kiválasztjuk a Pilontech üzemmódot. Elmentem. Na, lássuk, hogy fog-e működni. Egy pillanatig volt egy hibakódunk, de az el is tűnt, és megjelent a Li felirat, tehát nagy valószínűséggel a kommunikáció az meg is történt. Nézzük akkor, hogy esetleg valami újabb menüpontot kaptunk-e, ami egyébként az akku töltöttségére utal. Ott van egyébként egy pill felirat. Semmi más opciót nem kaptunk egyébként, hogy működik a kommunikáció, azon kívül, hogy ott van az L1 meg a pill felirat. Lépjünk be a beállításokba, és nézzük meg, hogy ezek a menüpontok átállítottak-e valóban. Konkrétan a 10 amperes töltésbeállítás az nem állítódott át, de a könyv sem ígéri, hogy át fogja állítani. Viszont a gyenge akku a visszaindulásnál valami megváltozott egyébként. Nagyon szélsőséges értékre, de megváltozott. Cut-off maradt 44 volton. Elvileg ezt akkor innentől kezdve nem is lehet állítani. Így van, tehát hiába is próbálnám meg elállítani, nem lehet, ugyanis a BMS parancsol innentől kezdve. 56.4-re állította egyébként a maximum töltést, 56.4-re a csepp töltést. A cut-off az 42 marad, de úgy szintén ezek az értékek nem állíthatóak, tehát működik a kommunikáció, és innentől kezdve a BMS mondja meg az inverternek, hogy kére töltést vagy nem. A töltőáramot azt viszont mi határozzuk meg. Tehát egy arra alkalmas akuval, nekem egy Pace BMS-en van oda beszerelve, Pilontech protokollt kiválasztva, működik a kommunikáció.
Összességében az inverter a leírásnak megfelelően működik, egész jól együttműködik a hálózattal, viszont Magyarországon továbbra is óvatosan kell vele bánni, ugyanis ez még mindig egy valós hibrid inverter, akkor is, hogyha használunk hozzá áramváltót, nagyon-nagyon fontos. Természetesen ettől függetlenül mindenki úgy cselekedhet, ahogy szeretne, főleg, hogyha nem ebben az országban lakik, ahol én. Nyilván máshol más szabályok vannak, és ott más lehetőségeket is lehet figyelembe venni. Ajánlom a technikai szobát, ugyanis folyamatosan működik a ventilátor, de egyébként a teljesítményre nem lehet panaszunk, az árazásra szerintem úgy szintén nem lehet panaszunk. Egyébként lesz egy link a leírásba, és egy kuponkód is, amivel egyébként még olcsóbban megszerezhetjük a készüléket, mint ami ki van írva. Fontos, hogy ez a kuponkód több termékre is felhasználható, vagy több vásárlásra is, tehát nem csak egyszeri kuponkód. A következő videóban pedig megnézzük a jelalakot, az áramváltós megoldásokat, és a többi kérdést, ami felmerül. A következő videóig is, ciao!